Sziasztok, én Décsene vagyok, és itt egy tojás főzős bemutató videót fogok csinálni. Kell hozzá egy fazék, benne vízzel, kell egy serpenyő, egy tojás és egy kés. Először belerakod a tojást a vízbe, és rárakod a sütőre. És megfőzöd. 10 percig így hagyod, és amikor megvan, utána megmutatom majd a többit. Oké, rendben, le is telt a 10 perc. Mindjárt ki is fogom venni. Elő kell venni még egy tállat, amit vágunk, és amiben fogunk pucolni. Itt van egy jó kis csipaszka, mivel ki fogjuk venni. Nézzük csak. Mindig a tányérra rárakjuk. És akkor meg is vagyunk, ezzel lezárjuk. Rendben, tüsszentés az soha nem árt. Azt arrébb rakjuk, ne legyen nagy húzva. Hű, de jó ló. Rózsaszín kis izéke. Jó, most viszont meg kell várni, míg lehűl. És most ilyen jól fogjuk törni! Basszus, eltörik a tányérom. Az mi a szar? Oké. Lehet, hogy változtatni fogok, és nem biztos, hogy ezt meg kéne csinálni. Hát, ezt nézzétek meg, hát. Ki kéri, finom? Löty. Löty. Kóstoljuk meg. Elég finom. Elég szarul néz ki. De finom. Változtatjuk a helyzetet. Mutatok egy másikat. Ami finom és tojásból készül. Elő kell venni a porrat. Összbe vigyázzunk le, ne csöppenjen. És ilyen jól a rózsaszínt fogunk, mert mi ne. És mi mégis férfiak vagyunk, és az a kedvenc színünk, mint mindenki tudja. És akkor beleöntjük. De mivel nem jön ki az összes belőle, ezért ki fogjuk karolazni. Hát ezért rohadt agyon. És mehet is. Hát nem jött össze, amit akartam, az majd max egy következő videóban. De most akkor ezt csináljuk. Lágy tojás lett belőle. Kicsit sajnálom. De a lényeg, az finom. Hát Istenem, ez van. Mi ezt így szoktuk amúgy enni. És akkor, hát ez... És ezt meg kell sózni. Mindegy. Ezt én meg kell keverni. Azzal mit csináltam? De remek! Megint fölénybe került a vakság. És most valahogy azt hiszem készen van. Jó, nagyon jó lett. Szóval. Túl sok sort tettem bele. Mindegy. Na mindegy, sziasztok, ez lett a tojásunkból. Lágy tojás. Rohadtul nem ezt akartam. Na mindegy, sziasztok.